Köszöntöm a podcast nézőit! Ma az Ansaldo korszakkal folytatjuk, mégpedig ott, ahol az előző részben abba hagytuk. Egy vendégünk is lesz, aki felidézi az emlékeit. Köszöntöm én is podcastunk tisztelt nézőit! Az előző részből kiderült, hogy is történt az átállás, milyen fájdalmas folyamatokon ment keresztül a gyár, és egy-két pozitívumról is beszámoltunk. Mielőtt itt folytatnánk, nézzünk meg, mit láthatunk itt az asztalon, milyen emlékeket, milyen kincseket őriztek ebből a korszakból. Hát igen, elég kevés emlék maradt fenn a Ganz Ansaldo korszakából. Itt van például ez a határidő napló, amelyet nem csak a Ganz Ansaldo dolgozóinak, hanem az Ansaldo csoport világszerte összes vállalatának egységesen adtak évelején, valamint fennmaradtak ezek a hírlevelek, amelyek jól bemutatják a vállalat történeteit, de sajnos bajáról kevés szó esik bennük. Mindazonáltal van egy érdekes dolog, a Ganz Ansaldo első vezérkara, ezt meg is mutatjuk. Sok olasz dolgozott a Gansnál, és azt is mondjuk el, hogy ez a legnagyobb olasz-magyar vegyes vállalat volt. Így van. Kezdetben 4-en voltak, ahogy erről a tablóról is ezt láthattuk. Aztán, mivel az átszervezés és a korszerűsítés a vártnál lényegesen nagyobb erőfeszítéseket igényelt, ezért az eredetileg tervezett 3-4 olasz helyett 93-ban már 30-an voltak. Utána meg még többen. Egyébként ez összefüggött azzal is, hogy a magyar állam sajnos nem volt hajlandó a Ganzot támogatni még abban a rövid átmeneti átszervezési időszakban sem, ami arra szolgált volna, hogy a nyugati versenyben helytálljon, felkészüljön erre a versenyre, ezért aztán a következő években szükségessé vált tőkeemelésekben egyedül a Ansaldo, az olaszok vettek részt. Ennek következtében az olasz tulajdoni hányad az évek során folyamatosan nőtt. 93-ban már 75% volt, akkor utána 96-ban már 87%, végül meg a magyar állam kezében már csak egy szem úgynevezett aranyrészvény maradt, és a vállalat teljes 100%-os tulajdon hányada olasz tulajdon volt. Azért említsük meg, hogy az olaszok csak 95-ig 100 millió dollárt belefektettek ebbe a vállalatba, tehát komoly mennyiségű új pénzt is hoztak. Emberileg és kulturálisan milyen volt együtt dolgozni az olaszokkal? A filmekből kapott képet, azokat el lehet felejteni, azok sztereotípiák, ilyesminek természetesen nyoma sem volt. Azonban tény és való, hogy társasági stílusban az olaszok és a magyarok némileg eltérnek, erre azért figyelni kellett a mindennapos kommunikáció során. De még csak nem is ez volt a probléma, inkább amikor már 40 olasz dirigált, 40 tolmács segítségével, és sokan közülük nem voltak hajlandók megérteni a helyi viszonyokat, ebből kifolyólag nem fogadták el őket a dolgozók, hát az frusztráló volt, igen, pláne ezekben a stresszes években. Amikor aztán a Ganz Ansaldo szinte teljes egészében olasz tulajdonba került, akkor próbálták valamilyen módon beintegrálni az Ansaldo vállalati kultúrájába, hát ez egyébként elég felületes maradt, a közvetítő nyelv az egyébként az angol volt. Most térjünk rá arra, hogy hol hagytuk abba az elmúlt résznél, milyen évszámot írunk. 95-öt, 96-ot írunk. Eddigre a gyár helyzete nagyjában és egészében stabilizálódott, és 96-tól egy fejlődési szakasz indult be. A piac nagyjából beállt egy kiszámítható szintre, gondolok itt elsősorban a MÁV-nak a vasúti készülék és biztosító berendezés igényére. Az Alcatel váltóhajtómű gyártása megszilárdult, egy jelentősebb volument ért el, és innentől kezdve azért egy olyan termelési érték volt a gyárban, ami már rentábilissá tette a működést. Ebbe a tekintetben azonban az áttörés 1996-ban történt,
amikor a budapesti törzsgyárból Bajára lett telepítve az NO32 fokozatkapcsolónak a gyártása. Milyen fokozatokat kapcsol ez a szerkezet, és miért 32? Az NO32 az a villanymozdonynak a sebességváltója, és az áramokat kapcsolja. Méghozzá a transformátor primer oldali nagyfeszültségi oldalán. Ezzel szabályozzák lényegébe a sebességet és a vonóerőt 32 fokozatba. Ez egy bonyolult szerkezet, határozottan egy légmotor hajtja, amelyet úgy képzeljünk el, mint egy belső égési motor, csak hát éppen levegő működteti. Ez a gyártmány a bajai gyárnak a legösszetettebb gyártmánya volt, amit valaha is gyártott, 4000 alkatrészből állt. A komplett berendezést évi 60-70-es darabszámmal India részére szállítottuk, ehhez járult még a Magyar Vasutak tartalékalkatrészigénye. Ez egyébként egy komoly műszaki kihívás volt, ennek a telepítése, és nagyon sokan kételkedtek abban, hogy a bajai gyárban vajon ezt a gyártást sikerrel fogjuk-e tudni csinálni, de hát végül aztán rácáfoltunk ezekre a kételyekre, és sikeres volt az áttelepítés, majd aztán a sorozatgyártás. Egy év leforgása alatt a gyártás áttelepítése megtörtént, 2 budapesti kolléga volt, aki betanította a bajaiakat. Milyen gyártmányprofilok készültek még? Ma már kevesen tudják, de egy időben deklarált stratégiai cég volt a Ganz Ansaldo-nál, hogy a törzsgyárból a forgácsolási munkákat Bajára telepítik, Baján végzik el. Ez összefüggésben volt azzal is, hogy a Budapest Lövőház utcai törzsgyár a termelési tevékenységét Tápjószelére vitte ki, tehát volt egy nagyon komoly termelés áttelepítés. Tápjószelén, ahol egyébként ma is működik a Ganz transformátor és villamosforgógépgyár. Itt Baján, amikor Csátalja bezárt, a Nagycsarnokban lett kialakítva egy nagy forgácsoló üzem, meglehetősen széleskörű kapacitásokkal és lehetőségekkel. Erre lett volna, vagy lett helyezve a budapesti forgácsoló munkáknak a letelepítése. Még a szakember gárdát is bővítettük, pont ebben az években bezáró kismotor és gépgyárból átvettünk 5 esztergályost, 5 főt, amely hát itt a csoportos leépítések éveiben komoly nagy dolognak számított. Baja mégsem lett forgácsoló nagyhatalom. Hát nem, sajnos nem sikerült ebbe teljes mértékben áttörni. Órák ezreit akarták lehozni, de hát igazság szerint eléggé nyögvenyelősen ment ez. Volt egyfajta budapesti ellenérdekeltség is persze, de a legnagyobb probléma az volt, hogy a géppark fejlesztésére nem voltak források. Ebben az időben egy érdemi nagy gépi beruházás történt, budapesti törzsgyárból Bajára lett telepítve egy Votán megmunkáló központ. Ez egy nagyon impozáns gép volt, nem véletlenül viselte a germán mitológia főistenének a nevét, ez a maga korában a technika csúcsát képviselte. A mi időnkben is még az egy komoly, hatékony gép volt ez, de hát azért már kezdett előregedni, és bizony ebben az időben már azzal kellett szembesülnünk, hogy a gépparkunk lassan előregszik. A korábban emlegetett nagy járműprojektekkel mi lett? A Ganz Ansaldo a Ganz Hanslettel karöltve tervezte kifejleszteni a MÁV új vasúti járműparkját, a vasúti járműveknek 5 új típusával. Ezt 1993-ban kezdték el, de hát sajnos ez nem sikerült, ez végül elmaradt és abba maradt. Már inkább sikertörténet volt a szintén a Ganz Hanslettel 93-ba kezdett villamos fejlesztés, amikor Debrecen részére
szaggatós, hattengelyes villamosok, a KCV 6-os villamosok lettek kifejlesztve, erről képeket is mutatunk. Sikertörténet volt továbbá az Ikarusszal közös trollibusz gyártás is, de hát azért összességében mégis az világossá vált, hogy azok az idők, amikor a Ganz járműgyártó nagyhatalom volt, hát azok sajnos végleg letűntek. A létszám leépítések lidérc nyomásával, ahogy te fogalmaztál korábban, kellett még számolni, vagy félni tőle? Hát igen, azok nem tűntek le. Azok nem tűntek le olyannyira, hogy szinte a normál éves üzletmenet részévé vált a leépítés, ugyanúgy, mint a bértárgyalások, szinte hozzászoktunk ehhez a témához. Persze hát a fizikai létszám már beállt, ott a terheléshez volt mindig igazítva a létszám, és ez viszonylag exakt módon számítható, mérhető, és mivel a terhelés lassan elkezdett növekedni, ott már nagy stílusú létszámleépítések nem történtek, nem így a szellemi létszám területén, ott folyamatosan évről évre jelentős elbocsátásokra került sor továbbra is. A végén ezek már nem is érték el a csoportos létszámleépítés mértékét, csak amolyan igen, félelem fenntartó leépítések voltak. Emlékszek, az utolsó 4 főt érintett már csak 1998-ban. Ez mögött viszont már komoly racionalizálási intézkedések is történtek, például ezekben az években lett bevezetve Baján is az integrált vállalatirányítási rendszer, az MFG Pro szoftver, amelynek egy későbbi változatát, upgrade-elt módon, de ma is használunk egyébként. 1999-ben, a Ansaldo utolsó évében a gyár létszáma 280 fő volt. Mondhatjuk azt, hogy a helyzet normalizálódott. A korábban jellemző közösségi élet mennyire tért vissza? Hát a korábbi intenzitásában már nem tért vissza természetesen, de hát a társadalmi viszonyok is megváltoztak. Viszont így igaz, újra élet ütötte fel a fejét, újra feltámadt az élet, mégpedig elsősorban a foci jegyében. Ez számos képbe meg van örökítve, amelyeket megmutatunk, és egy érdekes történet. 1995-ben megszervezésre került egy Baja-Budapest kispályás labdarúgó mérkőzés itt Baján, a Petőfi-szigeten. Budapestről a csapatban sok olasz volt, és az új vezérigazgató Giuseppe Fittavolini személyesen vette át ennek a rendezvénynek a védnökségét. Ez a találkozó olyan nagy sikert aratott, hogy ennek láttán elhatározta, hogy a Ganz Ansaldo felállít egy foci csapatot, hogy az megmérkőzzön az olasz Ansaldo csapatával. Az olasz Ansaldónak volt egy profi vagy félprofi csapata Olaszországban, és ezzel terveztünk egy mérkőzést. Ennek a szervezését ezt olyannyira komolyan vették, az új személyzeti igazgató Bianchi úr személyesen vette ezt kézbe, hogy nagyon komoly felkészülés volt. Csapatkapitánynak Vanó Sanyit kérték fel, aki köztudottan profi futballista, és számos edzőmeccset játszottak, egy fél éven keresztül készültek erre a mérkőzésre az ország több részébe, és részben rangosabb foci csapatokkal is voltak mérkőzések, például Tápiószelén a megye első osztályú csapatot akkor legyőztük, ez mindenképpen egy említésre méltó esemény volt. Aztán 1996. június 29-én került sor a nagybajnoki mérkőzésre az olaszokkal, ez volt az úgynevezett Ganz Ansaldo kupa, ez Budapesten a Vasas pályán zajlott, a kezdőrugást pedig nem kisebb személyiség, mint a Szőke-Szikla Mészöly Kálmán rúgta. Ennek a meccsnek a végkimenetele
egy volt, 1-1 volt, és az eredményt 11-esekkel döntötték el. Hát sajnos itt alul maradtunk az olaszokkal szembe, de ettől függetlenül a nap hőse mégis Vanó Sanyi csapata volt. És említsük meg még azt is, hogy itt még egy bajai kolléga szerepelt, Zomborcsevics Matyi, szintén focista, ő volt a speaker. Olyan nagy volt a lelkesedés ennek az eseménynek a kapcsán, hogy folytatása is volt, szinte hagyománnyá vált, és 1997. júliusában újra Baján került megrendezésre egy foci meccs, ez volt az Ansaldo kupa, amely már nem kispályás volt, hanem a vasvári pályán, nagypályán zajlott. Fittavolini vezérigazgató úr volt a védnök, Újfent, Budapestről nagyon sokan jöttek, egy pomponlány csapatot is kiállítottak, és a mérkőzést egy jó hangulatú rendezvény követte a vízitelepen, mely sokáig emlékezetes maradt. Hát volt olyan, aki alkoholmérgezést és napszúrást kapott egyszerre. Ezek a foci meccsek természetesen nagyban jótékony hatással voltak az olasz-magyar Budapest-Baja kapcsolatokra. A helyi társadalmi szerepvállalás, ami jellemző volt a Ganzra a 70-es és a 80-as években, mennyiben tért vissza? A gyár részt vett a város életében? Hát igen, eltűntünk, ez nem vitatható. Ekkoriban alakult ki a város köztudatában az a közkeletű vélekedés, ami egészen a közelmúltig fennállt, hogy jó, hát a Ganz az talán már meg sincs. 1996-ban tértünk vissza újra első alkalommal a város közönsége elé, amikor a Ganz Ansaldo adományozta az Árpád kutat. Az ő adományából jött létre ez a kút, amelyet 1996. augusztus 20-án avattak fel. Ma már erre sem túlságosan sokan emlékeznek, egy bronztábla örökítette meg a Ganz Ansaldo nevét a talapzaton, ami mára sajnos eltűnt. Egyébként csak, hogy érzékeltessük az értékviszonyokat, akkoriban ez 3,5 millió forintba került. És mi lett ezzel a táblával? Ez valószínű, amikor szétfagyott az alapzat, akkor eltűnt, vagy leszették, ezt nem lehet tudni. Milyen helyet foglalt el a bajai gyár a Ganz Ansaldo szervezetében? Mint az előző részben említettük, az 1996-os szervezeti felépítésben a bajai gyár már nem is szerepelt. Ekkoriban egy mátrix szervezet lett kialakítva a Ganz Ansaldón belül, ami leegyszerűsítve annyit jelent, hogy az egyes funkcionális területek, értékesítés, beszerzés, minőségbiztosítás, számvitelpénzügy, személyügyek, azok nem csak a gyárvezetésnek vannak alárendelve, hanem az adott funkció központi vezetésének is. Tehát két hierarchiához tartoznak. Vertikális, horizontális, ez a mátrix. Na most ezt lehet jól is csinálni, de tény, hogy a gyakorlatban sok esetben a hatásköri átfedések azok súlyos problémákhoz vezetnek. Hát a mi esetünkben Baja ebben az időben olyannyira elveszítette az önálló mozgás terét, hogy az csak teljes alávetettségnek lehet nevezni, másnak nem. Arra sem volt igazából lehetőségünk, hogy a saját érdekeinknek hangot adjunk, sőt, még azt sem ismerték el, hogy ilyenek egyáltalán lehetnek, mert hát mit akar Baja, hát mit képzel Baja. A vállalat likviditásához messzemenőleg hozzájárultunk, hiszen a mi termelésünk folyamatos kibocsátást és folyamatos kiszámlázást tett lehetővé, viszont a központi forrásokból a mi kötelezettségeink, szállítóink kifizetéséhez soha nem kaptunk elegendő mennyiségű forrást, így a likviditásnak egy alapvető szintjét kreatív eszközökkel kellett fenntartanunk. Aztán a vállalati általános költségekből akkora hányadokat terheltek ránk,
azzal a fölkiáltással, hogy miért ám nektek nem dolgozunk? Hát nem, egyáltalán nem, ezt bebizonyítottuk 2001-ben, 2007-ben még inkább, hogy az a gyár eredményét az negatívba fordította, utána ezért meg kárhoztattak bennünket. Hát bizony ezek nem közgazdasági hibák, ez közgazdasági fogalmatlanság. Mik voltak a legfontosabb eredményei ezeknek az éveknek? Elsősorban az, hogy talpon maradtunk. Láttuk magunk körül elsüllyedni a többi bajai iparvállalatot, Kismotor, Evig, KTS, és az, hogy jószerével mi voltunk az egyetlen, aki ezt a sorsot el tudta kerülni, az már önmagában is egy nagy eredmény. Másodszor, ezekben az években alakult ki a gyár további fejlődésének alapvető sarokköve a piacgazdasági, üzleti tudás és szemlélet. Bizony ez a korábbi tervgazdasági években nem volt meg. Ennek tükrében akkor az Ansaldo privatizációt egy sikertörténetnek lehet elkönyvelni. Abszolút így van. Ez a privatizáció, ez megtervezett és felelős módon zajlott azokban az években, amikor az úgynevezett spontán privatizációt sok esetben bizony negatív fejlemények kísérték. Sok esetben mélyen áron alul adták el az állami vagyont magánkézbe, joghézagok kihasználásával, és hát sok esetben láthattuk azt, hogy körülöttünk korábbi állami nagyvállalatok szétszabdalva, szétdarabolva lassan egyenként süllyedtek el. Az Ansaldo az mindenképpen szakmai befektető volt, egyben tartotta a vállalatot, és megtartotta alapvető profiljait. Tehát ez egy szerencsés körülmény volt számunkra. Végül akkor miért és hogyan vonult ki az Ansaldo? Mint azt már korábban említettük, lényegében az Ansaldo is egy állami vállalat volt, az IRI csoportnak volt a része. És a koncernszinten jelentkező veszteségeket részben az olasz állam finanszírozta, az Európai Unió pedig ezt a versenyfeltételeket befolyásoló, sértő állami támogatásnak minősítette, és előírta a csoport privatizációját, így az Ansaldoét is. A Ganz Ansaldóban fennálló olasz részvénypakettet is el kellett adni, ez pedig a magyar Transzelektro csoport vásárolta meg. Most nézzük meg együtt a Mezei Antallal készült beszélgetést, aki egy hosszú, ganzos életutat tudhat maga mögött. Rád bízom, hogy elmondd, hogy mi volt ő, vagy mik az érdemei. Sok minden, itt emeljük ki azt, hogy az NO32 fokozatkapcsoló vezetőszerelője volt. Akkor nézzük meg együtt. Üdvözlöm, Antti bátyám, itt a podcast sorozatunk adásában, és köszönöm, hogy elvállalta a fölkérést erre az interjúra, mint a régi Ganz egy ikonikus szakembere, hiszen 4 évtizeden keresztül dolgozott ebben a gyárban. Így van. Én is köszöntöm Önöket, a gyár dolgozóit, és én köszönöm, hogy meghívtak erre az interjúra. Mikor került a gyárba? Itt tanulta-e a szakmát, és milyen szakma volt ez? Melyik szakma volt ez? Hát én 59-ben végeztem a 8 általánost. Abban az időben olyan nagy családból származom, ahol 5 gyerek volt, és azt mondta apám, hogy egy tisztességes szakmát tanuljál, fiam, mert azt mondja, sok gyerek vagy, azt mondja, nem tudlak tovább tanulásba. És melyik szakma volt ez? És akkor ide eljöttünk, felvételiztünk a akkori villamosipari gyárba. És a villamosipari gyárban, itt ezen a folyosón, ahol most is vagyunk, itt volt ilyen felvételi elbeszélgetés, és voltunk vagy 40-50 gyerek, és abból 20-at vettek fő. Na, ott volt egy kis félsz, hogy hát nem biztos, hogy bekerülök én ebbe. És hát sikerült, és
általános lakatos szakmába jöttünk. Lakatos. Általános lakatos, nem géplakatos, általános lakatos szakmába. Jöttünk ide a gyárba, és augusztus első 2 hetibe jöttünk próba munkára ide a gyárba. Úgyhogy ezt csak akkor vettem észre, amikor nyugdíjba jöttem, hogy én 59. augusztusban 2 hetet dolgoztam a gyárban. Mondom, hol? Hát én nem dolgoztam itt. Hát a lakatos az minden vasas szakmának az ősapja, ugye? Abból ágazott le az összes többi. És ki volt a mestere? Ki volt a szakosgató? Akkor ide kerültem a tűzhelyesekhez, ugye szeptember 1-én, mert mi a gyár alkalmazottjai voltunk, nem az iskola vett föl, mint most bennünket. Tehát mi innen kaptuk az ösztöndíjat, mindent. És az első mesterem itt a Schmidt Jakab volt, egy régi, ő nagyon értette ezeket a lemezmunkákat. Fél évet voltam a tűzhelyeseknél, utána átkerültem a lakatos műhelybe, az itt volt mellette, ott a Tóth Karcsi bácsi, akkor kik voltak, Zsilinszki, ott több embernek segítettünk. Dinsz Lali? A Dinsz Lali bácsi, már ott voltunk a mostani présműhely, vagy mi van ott most. Amikor már készült az a lakatos műhely. Akkor már leszerettem a honvédség. Ő is egy régi lakatos volt. Az is jó szakember, jó és szakember. Művezető volt, mert abban az időben 2 műszakban dolgoztunk a lakatosban, este 10-ig is. Este 10-ig. Igen, és akkor innét elkerültem a karbantartókhoz. Ott a Nagy Jani bácsi volt, a Bada Pali, a Tyuttyer, a Szabó Lajos, 2, mert ugye Szabó Lajos volt az igazgató is. Igen. És onnét kerültem a TMK-ba, ez ilyen fél éves váltás volt, ott a Kulisics Alajos. Kulisics Alajos, igen. Kuli Lali. Igen, akkor izé volt a Kler Józsi bácsi. Kler Jóska. Igen. Ezek a régi öregek, ezek nagyon jó szakemberek voltak, sokat tanultunk tőlük szakmába. Igen, egy pillanatra itt álljunk meg, ugye a Dinsz Lali, az ő apja is lakatos volt, ez egy régi, jól ismert bajai lakatos dinasztia. Bizony, ezt tudom. A Bazoli bácsi volt, meg a Dinsz Lajos bácsi. Igen. Ez a 2 volt a vezető. És említsük itt meg azt, hogy elhangzott, hogy tűzhely. Tehát abban az időben tűzhelyeket is gyártottak ebbe a gyárba. Igen. Itt, hát mi tanulók ugye rátartottunk a szegecselésnél, ugye akkor még mi nem csináltuk. Ezek ugye lényegében ezek a hagyományos sparhetek voltak. Sparhetek, na most ebben mivel? Ugye Ganz villamos, de akkor még nem volt Ganz. Még nem volt. Bajai villamosipari gyár volt, és hogy villamos dolog legyen ebben a tűzhelyben, volt egy konnektoros, tehát 220-as rezsó, a tűzhely végén, amiben volt egy tartály, amiben vizet melegítettek. Régen anyámék ugye oda tettek egy tűzhelyet a tűzhely végére, ugye, hogy állandóan legyen meleg víz. Ebbe nem kellett tenni, ebbe bele kellett. Ez egy korszerű gyártmány. Ez már ahhoz képest. Igen. És hát aztán teltek az évek, 70-es, 80-as években milyen munkakörökben, milyen munkahelyek? Akkor már milyen gyártmányokkal a kontrollereket csináltuk, mi a szovjet motorvonatba, a jugoszláv motorvonatot csináltuk az olimpiára, már a kontrollerét, nem a vonatot lényegében, de nagyon szép. Az valahol meg is van itt a gyárban, az a fénykép a jugoszláv motorvonat. Ezt meg is mutattuk. 5, már megmutatta? Na, abból valami 5-öt csináltunk. De csináltunk Amerikába is motorvonathoz kontrollereket. A legtöbb az a szovjet motorvonat volt, ami lényegében, hát az én időszakomban 1200 darabot csináltunk. De akkor mentek a különböző relék, fékmágnesok. Ezeken mind személyesen dolgozott? A mi brigádunkban, mert úgy volt a gyár akkor. Melyik brigád volt ez? Ez az április 4 brigád. Április 4 brigád. brigád volt, igen. A Gregus Pali brigádja. A Gregus Pali brigádja. Igen.
Na most ez, amikor én visszajöttem a gyárba a honvédségtől, akkor a vezetés kiemelte a Palit, a kísérleti műhely, vagy ilyen szerszámkészítő, ilyen segédeszközöket gyártottak. Igen. Ott a Tóth Karcsi, Schmidt Pista, a Gicor, az Esztergályos, tehát minden szakmából volt, itt volt a műhelyük lent a Kunsanyi műhelye mellett. Igen. És akkor azt mondták, hogy vedd át a Gregus brigádot, mi voltunk akkor 8-10, hogy az a brigád is menjen. Úgyhogy én akkor ott voltam, hát 20-25 évet biztos. 20-25 évet. Ugye Gregus Paliról azt kell tudni, Az hogy meg a ide- tárogatókat. Hát ő készíti. most Baja díszpolgára, Baja díszpolgára és tárogatókat gyárt, egy nagyon precíz ember, és gyönyörű szép furulják, vagy mik ezek tárogatók, amit csinál. Igen. Hát üdvözöljük e helyről is. Üdvözlöm, és Amerikába is gyártja, jönnek ide hozzá és rendelik meg. Igen. Igen. Ugorjunk egy nagyobbat az időbe. Igen. A 90-es évek közepén, 96-ban Bajára került az NO32 fokozatkapcsoló gyártása. Ez egy nagyon bonyolult gyártmány volt, és komoly műszaki kihívásokat is támasztott ennek a gyártása, és Antti lett ennek lényegében a vezető szerelője. Hát igen. Igen. Hát ott ki lett választva, azt hiszem 6 ember, 6-an csináltuk ezt a gyártmányt. Ez hát minden új dolog, ugye lejöttek Pestről szerelők, akik csinálták ugye 10-20 évig Pesten ezt a gyártmányt. Volt 2 budapesti kolléga, akik betanítottak. Akik lejöttek ide, Baján laktak itt 2 hónapot, vagy 1 hónap. Na a lényeg az, hogy csináltuk a prototípust, ugye, és mikor először bemérésre került a gyártmány, akkor mindenfelé szikrázott, és nem tudtuk, hogy miért van ez. Tehát találkoztunk egy olyan esettel, nálunk volt nagy feszültségű próba, minden gyártmánynál majdnem, de ilyen, hogy 25 000 vagy nem tudom mennyi, 50 000 volttal nem feszítettünk, egy külön helység volt ennek megcsinálva, és hát ez új volt lényegében. Na és akkor újra szedjük széjjel ezt a gyártmányt, nézzük meg, hogy hol, mi volt a probléma. És a szigetelő csöveket az Esztergába hűtővízzel hűtötték, mert ez olyan szúrós, mikor Ez az üvetőanyag, ugye, hogy hát az esztergályos nem tudta, hogy ez most nem lehet. Szúrt, viszketett. Viszketett, meg nyár volt, meg mit tudom. Na a lényeg az, hogy kiszállítottuk, akkor jó lett, és akkor amikor még egyszer szereltük össze, lényegében ilyen 90 fokos ugye, kúbkerekekkel volt a hajtás megoldva a kontaktoregység meg a főegység között. És valahogy nem stimmeltek, pont ezek a szigetelő csövek voltak, ezek ilyen 80-100 mm-es és 1,5 centis falvastaságú csövek voltak, szigetelő csövek. És ezen át ez az egész berendezés a kontaktoregységét tartta, és ott úgy szikrázott, hogy nagyon. Na a lényeg az, hogy azt megoldottuk, de mikor szereltük, akkor ez nem volt elég szögbe. És elmentek a fogos kerekek egymástól. Mondtuk a betanítóknak, hogy ezt hogy csináltátok meg, hogy ez jó legyen. Mert lehet húzgálni össze-vissza, de nem lehet beállítani a felső. És befeszültek. Befeszültek. Hát azt mondja, ők ilyen pályszerokkal, vagy mit tudom én mivel, segédeszközzel összefeszegették. És akkor meghúzták a csavarokat, és az olyan feszültség alatt működött. Mondom, ez fél év alatt megeszi egymást a 2 kerék. Úgyhogy, na és akkor az a mérnök gyerek, a Dede Józsi, ez mondom neki, hogy itt változtatni kell, és a technológiába föl kell esztergálni
a csőhöz képest, hogy az ne részegben legyen a talpa, amiben bele volt préselve. Azt is megoldottuk. Akkor voltak különböző ilyen apró dolgok, amik, jó lesz az. Mondom, itt nálunk ez nem lesz jó. Mi nálunk ennek jónak kell lenni, mert mondom, az Indiában nem nagyon megyünk szerelni, majd javítani. Úgyhogy, hát ez a új gyártmánynak a bevezetése. Végül ezeket... Végül havi 20 darabot csináltunk. Igen. 200 darabot talán. Igen. Végül ezeket a problémákat megoldották, és igen. úgy működött, mint az óramű. Így van. Hiszen a rajzok önmagában jók voltak. Hát jók voltak a rajzok, csak meg kellett találni a azt technológiai dolgokban voltak problémák. De megcsináltuk. Ez egy bravúros teljesítmény volt, és hosszú évekig És szolgálta 10 évig. 10 évig. 10 évig. És ezt végig csinálta, mikor ment nyugdíjba? 2003-ban, amikor már ez a gyártmány kifutóba volt, tehát már nem gyártottuk. Tehát 2003 óta éli a nyugdíjasok békés életét. Így van. És kívánunk még sok további boldog nyugdíjas évet. Köszönjük ezt a szép életutat, amit a gyárba töltött. Jó. És köszönjük ezt az interjút. Én is köszönök mindent, hogy eljöhettem, ezt elmondhattam. Úgyhogy minden jót kívánok maguknak. Megtiszteltetés volt. Köszönöm szépen. Köszönjük Mezei Antalnak, hogy elvállalta a beszélgetést, és adásunk végén még annyi teendőnk maradt vissza, hogy mondjuk el a kedves nézőknek, hogy a következő részben mire számíthatnak. Ismét korszakot és zászlót váltunk. A Transzelektro zászlaja kerül asztalunkra, hiszen 2000-től a vállalat neve Ganz Transzelektro, 2001-től pedig megkezdődik a Ganz Transzelektro közlekedési RT időszaka. Heroikus küzdelmekkel és impozáns eredményekkel teli esztendőkről fogunk beszámolni. Akkor is várjuk majd a nézőket a képernyők és a monitorok elé. Viszontlátásra! A viszontlátásra!